A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! A város és a Pécsi Tudományegyetem vendége volt ma Nigel Thorpe, brit nagykövet. A látogatás célja az volt, hogy a diplomata és az egyetem hallgatói eszmét cserélhessenek. Egyebek mellett olyan témákban, mint például a brit-magyar kapcsolatok az EU tükrében. Nigel James Thorpe, brit nagykövet azzal a szándékkal jött a Pécsi Tudományegyetemre, hogy az egyetem hallgatóinak képviselőivel folytasson beszélgetést az Európai Unió kérdéseivel kapcsolatban. Ez nagyon fontos nekünk és a magyaroknak is. Azt hiszem, hogy meg kell magyarázni, hogy pontosan hol vannak a tárgyalások, hova mennek, mennyi időt tart az egész tárgyalás, és melyik vannak a problémák most. És azt hiszem, hogy az fontos, hogy minden magyar jobban érti ezt a problémát. A nagykövet úr előadásában kiemelte, hogy Magyarország az elmúlt 10 évben mennyit fejlődött, és a NATO csatlakozás után reményei szerint a közeljövőben Európa gazdasági, politikai fejlődésében is részt vehet. Ebben nagy szerepe lesz azoknak a jól képzett, tehetséges, nyelveket beszélő fiataloknak, akik a felsőoktatásban tanulnak. A nagykövet úr látogatása az egyetem számára is hasznos volt. Pontosságát az adja, hogy szeretnénk a kapcsolatainkat bővíteni egyetemistáinknak, minél nagyobb számú kiküldetését kezdeményezzük valamilyen formában. Számunkra Anglia nagyon fontos több okból. Gazdasági ereje, fejlettsége, kultúrája kapcsán, másrészt pedig annak a nyelvnek a használója és igazából terjesztője a világban, amely ma a világ nyelv funkcióját elsősorban betölti, ezért hallgatóink nyelv gyakorlás szempontjából is kedvel vesznek részt ottani programokon. A látogatás után a nagykövet megnyitotta a 30. utca 6 című, a brit nagykövetség épületének történetét bemutató kiállítását a Művészetek Házában. A Közlekedési és Kommunális Bizottság eheti ülésén újra felvetődött a pécsi kerékpárutak számának növelése. A drótszamarak kedvelői már régóta mondják, a kerékpár nem csupán környezetkímélő közlekedési eszköz, de az egészséges életmód részét is képezheti. Pécs egyelőre nem a kerékpárosok városa, s ez domborzati adottságaink kívül a kis számú kerékpárutaknak is köszönhető. Sajnos országos átlagot tekintve is tényleg nagyon kevés kerékpárutunk van. És ami a még rosszabb hír tulajdonképpen, hogy nagyon lassan szaporodnak. Valahogy a városban ezt nem tekintik kulcsfontosságú kérdésnek. Biztató azonban, hogy készült egy tervezet, mely a várost 3 irányban keresztül szelő kerékpárutak létesítésére vonatkozik. A Közlekedési és Kommunális Bizottság legutóbbi ülésén az Északmegyerdülői kerékpárút tervezését illetően döntöttek pozitívan a bizottság tagjai. A legnagyobb darab egybe kerékpárútunk ugye a Kertvárosban van, a Nagybani piactól ki hát tulajdonképpen a Malomvölgyi tóig. Na most ezt a már meglévő kerékpárutat szeretnénk összekötni a Kertvárosi kerékpárúttal. 1996-ban készült el a Verseny utcát és a Móra-Ferenc utcát összekötő kerékpárút szakasz, mely folytatásaként a Móra-Ferenc utcával párhuzamos szakasz tervezése kezdődhet meg a bizottság döntése nyomán. Az új kerékpárút létesítését az ezen a területen található finn illetőségű cég mind elkölcsileg, mind anyagilag támogatja, hiszen dolgozói közül sokan mind a belvárosból, mind a Kertvárosból kerékpárral érkeznek munkahelyükre. A Vasút Egészségügyi KHT 99-ben alakult az addig országszerte önállóan működő MÁV rendelők összevonásával. A Városi Egészségügyi Intézmények gazdálkodásáról szóló sorozatunk most következő részében a társaság pécsi rendelőit mutatjuk be. A sokak által még mindig MÁV rendelőként emlegetett Vasút Egészségügyi KHT pécsi rendelője nyereséges gazdálkodást folytat, annak ellenére, hogy az átalakulást megelőzően itt is több 10 milliós adósság halmozódott fel. Az átalakulást követően közel fél évvel már elmondhattuk azt, hogy az intézet nullszaldós, illetve elmondhatjuk a mai nap is, hogy intézetünk minden hónapot pozitív egyenleggel zár.
Pedig ez az intézmény is csak az országos egészségbiztosítási pénztár finanszírozásából, illetve a foglalkozás egészségügyi bevételből gazdálkodik. Dr. Antal Ferenc, a rendelőintézet igazgatója elmondta, működésük nem csak azért sikeres, mert nincs adósságuk, hanem azért is, mert másfél év alatt sikerült az épület felét felújítani. A műszerek, illetve a gépek berendezése sajnos nálunk is problémát okoz. Ezeknek az árai nem a magyar egészségbiztosítási pénztár által finanszírozott nagyságrendben vannak, de törekszünk arra, hogy minden szakrendelőben a legmagasabb színvonalon és a legjobb gépeket tudjuk beszerezni. Az igazgató elmondta, elsőként az orvosi rendelőket újítják fel, ahol európai szabványoknak megfelelő színvonalon folyik a gyógyítás. További tervek között szerepel a várok és a teljes épület felújítása is. A tél már az utolsókat rúgja, a közelgő tavasz azonban nem a legszebb évszak azok számára, akiknek az életét szénanátha vagy asztma keseríti meg. Ha tüneteiket nem is enyhíti, de hasznos információkkal szolgálhat számukra a már működő pollenfigyelő szolgálat. 1992 óta működik a Baranya megyei ANTS pollenfigyelő szolgálata, melynek legfőbb feladata az allergiás időszakban a levegőben előforduló pollenfajták meghatározása és mennyiségük mérése. Idén február 9-től működik ez a polleninformációs szolgálat, egyértelműen az időjárás dönti el, tehát ahogy a most enyhe tél volt. Tehát itt ilyen nagyobb fagyos időszakok már februárban nem voltak, február elején sem voltak, úgyhogy elkezdett virágozni a mogyoró, a korillusz, az éger, az álnusz. Az általában koratavasztól késő őszig terjedő allergiás időszak három szakaszra bontható. Az első a fák szezonja, amely körülbelül májusig tart, ezt követi a füvek szakasza, majd a késő nyártól körülbelül októberig tartó harmadik szakasz. Van egy pollencsapda, ez a pollencsapda a földtől körülbelül 22 méterre itt a Baranya megyei ANTS-nek a tetején működik, 80-100 km távolságba fogja az aeroallergén partikulumokat, tehát a levegőben lévő pólleneket, spórákat, és azon kívül porpiszok, ami még rátapad erre a szallagra. A szenzorból érkező anyagokat az ANTS laboratóriumában mikroszkóppal elemzik, majd az eredményeket eljutatják az allergológusoknak és a médiáknak, ami az előrejelzés szempontjából rendkívül fontos. Szintén eljutatják az eredményeket az Országos Környezetegészségügyi Intézménynek, ahonnan az Európai Polleninformációs Szolgálathoz is továbbítják azokat. Az egész világon folyamatosan emelkedik az allergiások száma. Az ételben lévő különböző anyagoktól kezdve, amik színező anyagok, stb. Anyagoktól kezdve, a levegőnek a szennyezettségétől kezdve, akkor van, aki arról beszél, hogy talán, hogy az emberek most már sterilebb körülmények között élnek, kevesebb fertőzés éri őket, főleg gyermekkorban, és az immunrendszerük túlérzékeny lesz. Az allergiás panaszokkal küzdők az interneten az ANTS honlapjáról szintén el tudják érni a pollenhelyzettel kapcsolatos információkat. Tegnap az értelmiségi klub vendége volt Nagy Sándor, a Magyar Szocialista Párt parlamenti frakció vezetője. A politikus ma délben sajtótájékoztató keretében tájékoztatta az érdeklődőket pártja állásfoglalásáról az elmúlt időszak politikai eseményeivel és a közeljövő feladataival kapcsolatban. Nagy Sándor a rendelkezésére álló másfél nap alatt meglehetősen sűrű programot bonyolított. Elsőként dr. Toller Lászlóval, Pécs polgármesterével folytatott megbeszélést. Ezt követően a villányi borvidéken tett látogatást a politikus, majd többek között a szakszervezeti vezetőkkel is találkozott. A Dunántúli Napló székházában tartott sajtótájékoztatóján a megyében szerzett tapasztalatait összegezte. Nagyon jó adottságai vannak ennek a térségnek, persze komoly gondjai is vannak. Pécs városa az nem egy városa sok közül, hiszen jelentős kulturális, szellemi és gazdasági centrum mind a mai napig, és azt gondolom, hogy ezzel jól él a város vezetése, ez látszik is a fejlődésen. De említettem azt is, hogy itt van az ország egyik legfontosabb történelmi borvidéke, a villányi borvidék, hogy most csak hirtelen két példát mondjam, ami egy stratégiai kérdés. A Magyar Szocialista Párt parlamenti frakció vezetője városunkból a Pest megyei Ócsára utazott, ahol a helyi időközi választásokon vett részt. Sajtótájékoztató tartott ma a Szabad Demokraták Szövetsége is. A házigazda Fodor Gábor a párt országos ügyvivője volt, aki egyebek mellett az SZDSZ korrupció ellenes csomagjáról beszélt.
Demokraták ügyvivője korszakváltást sürgetett a korrupció elleni fellépésben. A közelmúltban elkészített módosító javaslataik a korrupció kiváltó okait kívánják megszüntetni. Meg akarjuk akadályozni azt a gyakorlatot, hogy az üzleti titokra való hivatkozással nem lehet nyomon követni a közpénzeknek a felhasználását. Ilyen nincsen. Szóval, hogy a Postabanknak az ügyeit akarjuk vizsgálni, hogy mennyiben mentek a postabankos pénzek a Fidesz kampányra, akkor nem lehet azt mondani, hogy hát ez botorság lenne ezzel foglalkozni, mert hát üzleti titkot kellene sérteni ahhoz, hogy itt tisztán lássunk. Az SZDSZ meg akarja erősíteni a parlamenti vizsgálóbizottságok szerepét is. Szerintük biztosítani kellene, hogy a mindenkori kormánytöbbség ne akadályozhassa meg a bizottságok létrejöttét. A liberális párt korrupcióellenes csomagjában a választási kampány is szerepet kapott. Úgy vélik, hogy szigorúbb szabályozással a nyilvánosság számára is teljesen átláthatóvá kell tenni a kampányfinanszírozást. Az Ifjúsági Házban folytatódott a magyarság történelmével foglalkozó előadás sorozat. A meghívott szakértő ezúttal Csomor Lajos aranyműves volt, aki őfelsége a Magyar Szent Korona címmel tartott előadást. Jó néhány elmélet létezik Szent István koronájával kapcsolatban. Csomor Lajosé több éves kutatómunkával alátámasztott, és a Szent István koronája nyomában című könyvében lejegyzett elmélet. Ezen elméletek egyik alapvető momentuma a korona keletkezésének helye és ideje. Az én kutatásaim szerint 370 és 373 között a Fekete-tenger keleti medencéjében egy Egre országnak vagy Egresi országnak nevezett Ó-Magyarország területén. Valószínűleg annak egy Kutas nevű fővárosában. Az előadó elmélete szerint a koronát Attila Hun király egyik felmenője készítette Hunor magyar hercegnek, aki a Hun uralkodó családba beházasodott. Azt tanították nekünk, hogy ez egy két részből összetákolt mű. Ráadásul a két rész két különböző korba, két különböző földrajzi helyen készült. Szerkezetileg, szakmai szempontból megvizsgálva azonban teljesen egyértelmű, hogy egy időpontban tervezett és kivitelezett egységes ötvös műről van szó. Az előző elmélet alapját az képezi, hogy a korona két része különböző stílusú, rajtuk az írás is különbözik, az egyik görög, a másik latin. Csomor Lajos szerint azonban rejtett szerkezeti jelek egyértelműen a két rész összetartozását jelzik, és hogy a korona érdekli az embereket, mi sem bizonyítja jobban, mint az előadáson megjelent nagyszámú érdeklődő. A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalójával a Pécs TV híradóját látták. Műsorunkat időjárás jelentéssel folytatjuk, ha tehetik, maradjanak velünk. Holnap erősen felhős lesz az ég, ismétlődő esőkre is számíthatunk. A délnyugati szél időnként megélénkül, hajnalban a hőmérséklet mínusz 1 plusz 3 fokig hűl le. Szombaton a legmagasabb nappali hőmérséklet 12 fok körül valószínű. Vasárnap időnként már felszakadozik a felhőzet, és még tovább melegszik az idő, a déli órákban akár 17 fokig is emelkedhet a hőmérséklet. Pénteken a dunántúli naplóban orvosi igazolást hamisítottak a diákok. A pécsi rendőrkapitányság 40 pécsi középiskolást hallgatott ki, akik hamis orvosi pecséttel ellátott papírokkal igazolták hiányzásaikat. Az eset hatására a város összes középiskoláját átvizsgálják, hasonló hamisítványokat keresve. Az érintett diákok a magánokirat hamisítást a törvényben előírt egy év szabadságvesztés helyett előreláthatólag megúszszák ügyészségi figyelmeztetéssel. A távhőtörvényt minden város úgy értelmezi, ahogy akarja. A jogszabály nem foglal egyértelműen állást azzal az esettel kapcsolatban, ha valaki szeretne kilépni a távhőszolgáltatásból és egyénileg kívánja megoldani lakása fűtését. Alap arról számol be, hogy a sajátos értelmezések következtében hol lehet kiszállni a megyében és milyen feltételekkel. Mindenről részleteket a pénteki dunántúli naplóban olvashatnak.